forradalom és szabadságharc emlékére rendezett műsorunkon. A műsort összeállította Zomborné Kis Edith és Zsigrainé Pásztor Ildikó, a második A és a 7. osztály tanulóinak részvételével. Közreműködik Bagány Zsófia és iskolánk néptánc csoportja. A néptáncosokat felkészítette Nagy Izabella néptáncoktató. Fogadják szeretettel ünnepi műsorunkat, és kérem, hogy műsorunk elején énekeljük el közösen a himnuszt. Tavasz van végre, s a világ újra élet. Egykor ősök szíve lángra gyúl. Drága hazám, újjászületett néped, nem lehet bilincs többé a gyáva múlt. Petőfi lelke életre keltett egy álmot, elképzelt, büszke, szabad, magyar hazát, s a népszíve egy új ütemre váltott, s együtt dobogva bíztatta önmagát. Mint vad folyó, mely áttöri a gátat, s mely minden rosszat végképp szertetép. Egy büszke nép, melyben rég nincs alázat, úgy dönt, a hazugkorból már elég. S bár végül később a túlerő legyőzött, a ősök tette példakép marad, emléküket a szíved mélyén őrzöd, s magyarnak büszkén vallhatod magad. Minden évben, március 15-én a magyar emberek kokárdát tűznek a ruhájukra, és az épületeken is magyar zászlót lenget a szél. Minden településen megemlékeznek az 1848-as forradalom és szabadságharc kiemelkedő hőseiről, megkoszorúzzák a 48-as emlékműveket, szobrokat. Mi is ezt tesszük ma. Emlékezzünk elődeinkre, akik fellázadtak az elnyomás ellen, harcba szálltak és meghaltak a szabadságunkért. Batthyány Lajos, Széchenyi István, Kossuth Lajos, Petőfi Sándor, Jókai Mór, Vasvári Pál, Táncsics Mihály. Ki ne hallotta volna ezeket a neveket? 1848 hősei ők, a reformkor gyermekei. De vajon ti, diáktársaink, mai korunk gyermekei, tudjátok, mit jelent ez az ünnep? Mit is jelent nektek ez a nap? Szünet van suliba! Kokárdát és magyar zászlót rajzolunk rajzórán. Szép kokárdát hímzek, piros, fehér, zöld, fürge álmozója, szorgalmasan öl. Gyöngyökből is fűzek, az is szép lesz ám, színeiből készül szép magyar hazám. Varrok is majd néked, olyan zászlót én, fújja a szél büszkén, március egén. Olvasunk a huszárokról, akik lovagoltak és karddal harcoltak. Útra kél a dalia, számít rá a népe, szólítják nemzete huszársaigébe. Felhúzza a dolmányát, felölti a mentét, átöleli kedvese, úgy kíván szerencsét. Felkapta a lovára,
tanítónéni azt mondta, forradalom volt. De mi az a forradalom? Az, amikor harcolunk valamiért, ami fontos, az igazságért. Játszhatunk forradalmasat, tanítónéni? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, indulj te is szaporán, feszüljön a díszes gyermek, rajta fényes passzony, csicsad-dir-dur, csattognak a fegyverek, puska dördül, ágyú dörre, még a föld is megremeg. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, erős izmos lábunk, szívünk bátor, muszlink dagad, mindenkit lekaszálunk. Menekülj hát zöldellenség, hajtsd el a fegyveret, bátor vagy, mint a tigris, jobban jársz, ha leteszed. Mit is jelent a magyarnak? Mondd, mit jelentene? Mit jelenthet a rabnak, ha végre már szabad? Érzed, szíved dobban, gyűjtetni kezd a vér, hol tüzed lángra lobban, s harcolsz az álmodért. Ősök mutatnak példát, te érzed, menni kell. Ki van karddal a kezedbe, a barikádra fel? De jaj, ki lesz ellen? Kivel áll szemben? Ki lesz ellenfeled? A világ, Európa, ki készül ellened? Mit is jelent a magyarnak? Mondd, mit jelentene a szabadság csak álom, mert rakként tartanak? Itt indultál el az útra, s itt
1848. februárjában Párizsban kitört a forradalom. A francia nép elűzte a Győrök király, Lajos Fülöpöt, és kikiáltotta a Magyar Köztársaságot. A hír egész Európában nyugtalanságot okozott. A nyugtalanság elérte Magyarországot is. Bár Párizs messze van, és a franciaországi viszonyok sem azonosak a magyarral, a forradalom híre március 1-ére Pozsonyba érkezett, és felkavarta a rendet. 1848 tavaszán Európa több országában forradalom tört ki. Március 14-én este eljutott Pestre a bécsi forradalom híre. Ez arra buzdította a magyar fiatalokat, hogy ők is felkeljenek a Habsburg elnyomás ellen, nyilvánosságra hozzák a 12 pontban megfogalmazott követeléseiket, és harcoljanak azok valóraváltásáért. Március 15-én Pesten is kitört a forradalom. A laplevelés Henken azt nyomda a legmodernebb nyomdagépre a fülgemérig, elkezdte ontani a 12 pont példányait. A szöveget most már tényleg fölkapta a szél. Nem volt szöveg, ami ilyen gyorsan eljutott volna ennyi olvasóhoz. Ez lett a forradalmi diszekenty. A forradalmi.
mindent megértünk. Felszínűs tisztaságunk, életván üléző állunk. Szép felhő, amelyen szállunk, Istenes, orgányos állunk. Szőszín a mi reménységünk, lelkében őrzi ezt népünk, hogyha kell, egyszerre lépünk, Istentől így áldást kérünk. Áron szívünk, amelyet kérünk, áron szívünk, amelyet védünk, áron szívünk, amelyet Én hallottam már egy fiatal költőről, tanító néni, úgy hívták Petőfi Sándor. Most tanultuk az Anyám című versét. Petőfi írta a nemzeti dalt is, amivel március 15-én fellobbantotta a forradalomlániát. Talpra magyar, írja haza. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok. A magyar Istenére Rabok voltunk mostanáig. Kárhozott a bőrszabály. Kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. a magyar Istenére Sehol majd vitangember. ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete. Mint a haza becsület. A magyar Istenére Rákeltek a századok. Édesebben aztán Jobban égesíti a kar. És mi mégis láncot hordunk. ide veled régi kard. A magyar nép megint szép lesz. Méltó régi, nagy híréhez. rákeltek a századok. Lemassuk a gyalázatot. A magyar Ha a sírjaid nyomorganak, unokáink leborulnak. És áldó imádság mellett Mondják el szent neveit. A magyar Istenére Petőfit soha nem felejtjük el. Kár, hogy olyan fiatalon meghalt a segesvári csatában. Ó, Petőfi és a nagy magánya, költő király és Március vagánya, kikokáltából szép szivárványt festett, és megénekelte a hajnalt és az estet. A színész költő járt tartóztosan, közben szíve dicsőségre vágyott. A szerelő oly szépen énekelt, és a Tiszába is életet lehelt. költő óriás is rövidké élet, örök ifjúsággal ez volt az ítélet. Bár elszálltak azóta súlyos évek, legkedvesebbé a magyarok szívét.
márciusi forradalom vívmánya volt, hogy gróf Batthyány Lajos vezetésével megalakult az első felelős magyar kormány. Kossuth Lajos lett a pénzügyminiszter, Deák Ferenc az igazságügyi, Széchenyi István a közlekedési és közmunkaügyi tárcát kapta. Nagy nevek, és őszintén tenni akartak a hazáért. Megalkották az áprilisi törvényeket, nem történt teljes polgári átalakulás, de lefektették az alapokat, hogy a jövőben teljessé válhasson. Kossuth Lajos így fogalmazta meg mindezt. Sziklára tapadt, tépe
1848 nyarán az udvar elérkezettnek látta az időt, ha Magyarországra is visszaállítsa teljhatalmát. Augusztus 31-én az uralkodó kiadott egy iratot, melyben kijelentette, ha a képviselőház nem mondja vissza az áprilisi törvényeket, katonai támadásra számíthat. A magyar kormány válaszul rohamtempóban szervezte a magyar honvédsereget. A forradalom szabadságharccá alakult. A szabadságharc a kezdeti sikerek után sajnos vereségbe fulladt. Az osztrák császár az orosz cár segítségét kérte. Hatalmas volt a túlerő. A magyar honvédsereg 1849. augusztus 13-án Világosnál letette a fegyvert. Elkezdődött a megtorlás. Október 6-án Aradon kivégezték a 13 honvédtábornokot. A szabadságharc katonái üldözöttekké és hontalanokká váltak. Szabadság, mint legyűlt a zsarnok. Egy nép, mely gyászol és ünnepel. Temetni jöttünk és síratni, de e nép többet érne már. A gőg és a túlerő legyőzött. De büszke népünk fennmarad. Ők 13-an nyugasznak, nem népünk sírja lett, arany. S a hűvös, őszi éjszakákon a csillagokat kémleled, felülről 13 ragyogó csillag felülről őrzi népedet. Hibáinkból tanulni kéne, mert megbűnhődte már a nép, s hűvös, őszi éjszakákon érezd a hősök tekintetét.
Március 15 jelképé vált. Nemzetünk szabadság szeretetét, szabadság utáni vágyát fejezi ki. Először 1927-ben nyilvánították hivatalosan nemzeti ünnepé. Március 15-én minden megemlékező kokáldát tűz a ruhájára. Ez a hagyomány a francia forradalom nyomán keletkezett. A magyar szabadságharcosok viseltek először nemzeti színű szalagot. Ez az ünnep emlékeztet minket arra, hogy milyen értékes a szabadság. Olyan értékes, hogy akár meghalni is érdemes érte. 1948 hősei példát mutattak mindannyiunknak, hazaszeretetből, népünk szeretetéből. Bátorságukkal mindörökre kivívták tiszteletünket, és utat mutatnak nekünk a jövő nemzedékének. Bárhol is jársz, szerte a világban, a hazádat máskor meg nem lehet. A gyökered ide nőtt hajdanában meghatározza egész életed. A nép, mely itt él, mindig a te néped. E tájon szíved hangosan dobog, hogy mi köt ide mindörökre téged, hogy mitől vagyunk mi itthon, boldogok. Ide köt minket a milliónyi emlék, ezernyi érzés, mely hatott itt ránk. A kultúránk, mely pallérozta elnék, a büszkeségünk, mert ez a hazánk. Remélni jót és alkotni szépen. Boldognak látni minden népet. Megetetni az összes éhezőt, virággal ültetni be tartozót, és meglocsolni a sivatagot. Ez, mit az élettől akar. Békében nevelni sok gyermeket, és ne legyen rémisztő a rengeteg.
Fény gyújjon fel az agyakba, és az ember ne éljen akaratlanul. Csak az örömök legyenek nagyok. Ez, mit az élettől akarok. Emlékezni arra, mi régen volt. Becsülve, tisztelni az öregkor. Mert tapasztalás tanít jövőt, és erős, oltalmazhat sárjövőt. Hogy városokat ne fedjen el homok. Ez, mit az élettől akarok. A vérnek legyen végre értéke, és nem kérdezve, hogy kértéke, csak adni magadból őszintén, hogy kísérjen a tudás, a fény. Kérem, legyen minden nap ünnep, hol könnyed nem a fájdalmak szülnek. Legyen hit, megértés, szeretet, béke. Hisz az életnek van valódi értéke. Így büszke lehetek, hogy ember vagyok. Ez, mint az élettől akarok.